Szeretett gyermekem, hallgasd meg szavaim, amint a lélek mélyéről szólok hozzád. Tudom, hogy kísértések vesznek körül, és próbák nehezülnek vállaidra. A világ tele van csapdákkal, de ne félj, mert én veled vagyok minden lépésednél. Emlékszel, mit mondtam az én igémben? Mert nem olyan főpapunk van, aki ne tudna megindulni erőtlenségeinken, hanem olyan, aki hozzánk hasonlóan kísértést szenvedett mindenben, kivéve a bűnt. Jézusom ismeri minden küzdelmedet, mert ő is szembenézett a kísértéssel, amikor a pusztában 40 napig böjtölt. A sátán megkísértette őt, de ő erős maradt, és te is erős lehetsz. Értem a fájdalmadat, látom könnyeidet, amelyek titokban hullanak párnádra az éjszaka csendjében. Hallom sóhajaidat, amikor úgy érzed, senki sem figyel rád. De én mindig figyelek. Ott vagyok, amikor a kísértés mézédes hangon suttog füledbe, és ott vagyok, amikor a kétségbeesés folytogató kezei szorongatják torkodat. Gyermekem, a kísértés nem bűn. A kísértés csupán egy próba, amely erőssé tehet. Ahogyan a tűz megtisztítja az aranyat, úgy tisztítják meg a próbák a szívedet. Boldogok, akik a kísértésben kitartanak, mert miután kiállják a próbát, elnyerik az élet koronáját, amit az Úr megígért az őt szeretőknek. Mikor a kísértés erői körülvesznek, emlékezz, nem vagy egyedül. Az én lelkem lakozik benned, és nagyobb az, aki bennetek van, mint az, aki a világban van. A gonosz erejénél sokkal nagyobb az én szeretetem ereje, amely soha nem hagy el téged. A kísértéseid egyedinek tűnhetnek, de hidd el, nem azok. Mert emberi erőt meghaladó kísértés még nem ért titeket. Isten pedig hűséges, és nem hagy titeket erőtökön felül kísérteni. Sőt, a kísértéssel együtt el fogja készíteni a szabadulás útját is, hogy képesek legyetek azt elviselni. Fogadj el minden kísértést lehetőségként, hogy bebizonyítsd hűségedet és szeretetedet irántam. Tudom, hogy vannak napok, amikor a terhek túl nehéznek tűnnek. Amikor reggel felébredsz, és nem találsz okot az ágyból való felkelésre. Amikor a régi gondolatok, a régi kísértések, a régi szokások visszatérnek, és eléd tárják csábító arcukat. Ezekben a pillanatokban emeld fel tekintetedet a hegyekre, ahonnan segítséged jön. Segítséged az Úrtól jön, aki az eget és a földet alkotta. Ne hagyd, hogy a kísértés sötétsége elhomályosítsa szemed előtt az igazságot. Emlékezz arra, hogy benned él a világosság, és a világosság a sötétségben fénylik, de a sötétség nem fogadta be azt. Te a világosság gyermeke vagy, és én arra hívtalak, hogy világíts a sötétben. A kísértés sokféle álruhában érkezhet. Néha az anyagi dolgok csábításaként jelenik meg, máskor a test kívánságaként, vagy az élet kevésségeként. De igém azt mondja, ne szeressétek a világot, se azokat, amik a világban vannak. Ha valaki szereti a világot, nincs meg abban az Atya szeretete. Mert mindaz, ami a világban van, a test kívánsága, a szemek kívánsága és az élet kérkedése nem az Atyától, hanem a világtól való. Gyermekem, figyelj szavaimra! A kísértés gyakran nem az, aminek látszik. Nem mindig a rossz dolgok kísértenek minket, hanem néha a jó dolgok is, csak rossz időben vagy rossz mértékben. Amikor a kísértés kopogtat ajtódon, kérdezd meg, vajon ez közelebb visz-e Istenhez? Ha a válasz nem, akkor tudd, hogy az nem tőlem származik. A próbáidban mindig veled vagyok. Ahogy Jobbnak megengedtem, hogy tűzön és vízen menjen át, de soha nem hagytam el, úgy veled is mindig ott vagyok a nehézségekben. Nem ígértem könnyű utat, de megígértem, hogy soha nem kell egyedül járnod. Emlékezz Józsefre, aki kísértésbe esett Potifár feleségével, de menekült a bűn elől. Emlékezz Dávidra, aki elbukott a kísértésben Betsabéval, de aztán bűnbánatot tartott, és én megbocsátottam neki. Emlékezz Péterre, aki 3-szor tagadott meg, de aztán visszafogadtam, és a sziklám lett. Bármi is a te történeted, bármilyen kísértés is gyötör, van reménység, van megbocsátás,
van új kezdet. A kísértés elleni küzdelemben az ima a legerősebb fegyvered. Imádkozz úgy, ahogy Jézus tanított. Ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Ez nem azt jelenti, hogy én kísértelek téged, mert senki sem mondja, amikor kísértésbe jut. Az Isten kísért engem, mert az Isten a gonosztól nem kísérthető, és ő maga sem kísért senkit. Inkább azt jelenti, hogy kéred segítségemet, hogy elkerüld a kísértést, vagy ha az eljön, erőt adok, hogy ellenállj neki. Figyelj a szívedre, mert a szívből indulnak ki a gonosz gondolatok, és ezek vezetnek a kísértéshez. Mindenek felett őrizd meg szívedet, mert abból fakad az élet. Töltsd meg szívedet az én igéimmel, és nem lesz hely benne a gonosz gondolatoknak. Testvérem, vigyázz, mert a ti ellenségetek, az ördög, mint ordító oroszlán szerte jár, keresve kit nyeljen el. De ne félj tőle, mert álljatok ellen az ördögnek, és elfut tőletek. Az ellenállás nem a te erődön múlik, hanem az én erőmön, amely benned munkálkodik. Vedd fel az én teljes fegyverzetemet, hogy megállhass a gonosz napon. Álljatok meg tehát, körülövezve derekatokat igaz lelkűséggel, és öltsétek magatokra az igazság páncélját, és lábbelitekként vegyétek fel a békesség evangéliuma iránti készséget. Vegyétek fel mindezekhez a hit pajzsát, amellyel kiolthatjátok a gonosznak minden tüzes nyilát. Vegyétek fel az üdvösség sisakját is, és a lélek kardját, amely az Isten beszéde. Minden kísértésnél gondolj arra, mi vár rád a túloldalon. Boldogok, akik a kísértésben kitartanak, mert miután kiállják a próbát, elnyerik az élet koronáját, amit az Úr megígért az őt szeretőknek. A pillanatnyi gyönyör soha nem ér fel az örök jutalommal, amit készítettem neked. A kísértés gyakran a magányban a legerősebb. Amikor egyedül vagy gondolataiddal, a sátán legkeményebben támad. Ezért keres társakat a hitben, mert jobb kettőnek, hogy nem az egynek, mert azoknak jó jutalmuk van az ő munkájukból. Mert ha elesnek is, az egyik felemeli a társát, jaj pedig az egyedül valónak, ha elesik, és nincsen, aki őt felemelje. Gyermekem, figyelj a jelekre, amelyek a kísértést megelőzik. Ismerd fel a gyenge pontjaidat, és őrködj különösen ezeken a területeken. Józanok legyetek, vigyázzatok, mert a ti ellenségetek, az ördög, mint ordító oroszlán szerte jár, keresvén kit elnyeljen. Ne engedd, hogy a túlzott önbizalom csapdájába es, mint Péter, aki azt mondta, soha nem fog engem megtagadni, majd 3-szor tette meg azt. Ha elestél a kísértésben, ne maradj a földön, kelj fel, és térj vissza hozzám. Az igaz ember 7-szer esik el, és újra felkel. Az én kegyelmem nagyobb, mint bűneid, és szeretetem erősebb, mint gyengeségeid. Senki sem bukott olyan mélyre, hogy az én kezem ne tudná felemelni. A győzelem a kísértés felett nem egyszeri esemény, hanem folyamatos harc. Minden nap fel kell venned a keresztedet, és követned kell engem. Minden nap meg kell halnod önmagadnak és a bűnnek, hogy élhess nekem. Ez nem könnyű út, de ez az egyetlen út, amely az életre vezet. A legnagyobb kísértés talán nem is valami rossznak a megtétele, hanem a jónak az elmulasztása. Aki tehát tudna jót tenni, de nem teszi, bűne az annak. Néha a kísértés az önelégültség formájában jön, amikor azt gondolod, eleget tettél, és most már pihenhetsz. De én azt mondom neked, akinek sokat adtak, attól sokat kívánnak, és akire sokat bíztak, attól többet kérnek számon. A kísértések között emlékezz arra, hogy én ismerem a szívedet. Látom a küzdelmeidet és a könnyeidet. Nem azért szeretlek, mert tökéletes vagy, hanem azért, mert az enyém vagy. Nem a teljesítményedért szeretlek, hanem azért, mert a saját képmásomra teremtettelek. Vedd észre, hogy a kísértések gyakran az élet átmeneti időszakaiban a legerősebbek. Amikor fáradt vagy, magányos, éhes, szomjas, frusztrált vagy bizonytalan, a sátán ezeket a pillanatokat használja ki. Ezért vigyázz különösen az ilyen időszakokban, és keress engem még buzgóbban.
Ne feledd, hogy a kísértés sosem tart örökké. Még egy kis ideig, és a világ nem lát engem többé, de ti megláttok engem, mert én élek, ti is élni fogtok. Minden próba, minden kísértés véget ér egyszer, de az én szeretetem irántad soha nem ér véget. Gyermekem, ha kísértésbe estél, ne rejtőzz el előlem, mint Ádám és Éva az Édenkertben. Jöjj hozzám a szégyeneddel, a bűnöddel, a fájdalmaddal. Ha megvalljuk bűneinket, hű és igaz, hogy megbocsássa bűneinket és megtisztítson minket minden gonoszságtól. A bűnvallás nem gyengeség, hanem a legnagyobb erő, mert elismered, hogy szükséged van rám. A kísértéssel szembeni ellenállás nem csak a rossz elkerülését jelenti, hanem a jó keresését is. Továbbá, atyám fiai, amik csak igazak, amik csak tisztességesek, amik csak igazságosak, amik csak tiszták, amik csak kedvesek, amik csak jóhírűek. Ha van valami erény, és ha van valami dicséret, ezekről gondolkodjatok. Ha elmédet jó dolgokkal töltöd meg, kevesebb hely marad a kísértéseknek. Ahogyan Jézus 40 napig böjtölt a pusztában, és utána megkísértette a sátán, úgy gyakran a lelki csúcspontok után jönnek a legnagyobb kísértések. Ne lepődj meg, ha egy áldott időszak után kísértésekkel találkozol. Ez a sátán módszere, hogy eltántorítson az útról, amelyre hívtalak. Emlékezz Jákobra, aki egész éjszaka küzdött velem. Néha a kísértések közepette úgy érezheted, mintha velem birkóznál. De ahogyan Jákob sem engedett el, amíg meg nem áldottam, úgy te se engedj a kísértésnek, hanem tarts ki az áldásért. A kísértés elleni harcban fontos a közösség. A vas a vasat élesíti, és az ember élesíti barátja tekintetét. Keres olyan testvéreket, akik előtt elszámoltatható vagy, akik imádkoznak érted, és akiknek beszámolhatsz küzdelmeidről. Valljátok meg bűneiteket egymásnak, és imádkozzatok egymásért, hogy meggyógyuljatok. Gyermekem, a kísértés nem új dolog a nap alatt. Minden, ami téged kísért, kísértett már másokat is előtted. Ne hidd, hogy a te kísértésed különleges vagy rendkívüli. Mert emberi erőt meghaladó kísértés még nem ért titeket. Ez azt jelenti, hogy mindig van remény, mindig van út a szabadulásra. Néha a kísértés lassan, észrevétlenül lopódzik be az életedbe, mint ahogy a béka nem ugrik ki a fazékból, ha fokozatosan melegítik a vizet. Ezért légy éber, és vizsgáld meg szívedet rendszeresen. Kérdezd meg magadtól. Vannak olyan kompromisszumok, amelyeket kezdek elfogadni? Vannak olyan területek, ahol kezdek eltávolodni Istentől? A kísértést könnyebb megelőzni, mint legyőzni. Ahogy Jézus tanította, vigyázzatok és imádkozzatok, hogy kísértésbe ne essetek, mert jól lehet a lélek kész, de a test erőtlen. Az ima és az éberség a megelőzés két pillére, de tudd, hogy még ha elbukol is, az én kegyelmem elég neked, mert erőm erőtlenség által végeztetik el. Néha a legnagyobb tanulságokat a bukásainkból tanuljuk meg, és a legnagyobb növekedés a helyreállítás során történik. Emlékszel a tékozló fiúra? Engedett a kísértésnek, elhagyta az atyai házat, eltékozolta örökségét, és a disznók között végezte. De amikor visszatért, én nem szemrehányással, hanem szeretettel fogadtam. Ugyanígy várok rád is, bármilyen messzire is távolodtál tőlem. A kísértésre adott válaszod meghatározza a jellemedet. Nem az határoz meg, hogy kísértések érnek-e, hanem az, hogy hogyan reagálsz rájuk. Boldogok, akik a kísértésben kitartanak, mert miután kiállják a próbát, elnyerik az élet koronáját, amit az Úr megígért az őt szeretőknek. Gyermekem, ne feledd, hogy nem egyedül harcolsz. Az én lelkem benned lakozik, és a lélek segítségére van a mi erőtlenségünknek. Mert azt, amit kérnünk kell, amint kellene, nem tudjuk. De maga a lélek esedezik érettünk kimondhatatlan fohászkodásokkal. Amikor nem tudod, hogyan imádkozz a kísértések közepette, a lélek imádkozik helyetted.
A kísértések célja nem az, hogy elbukj, hanem hogy megerősödj. Ahogy a testnek is szüksége van ellenállásra, hogy erősödjön, úgy a lelkednek is szüksége van a próbákra, hogy növekedjen. Örömnek tartsátok, atyám fiai, amikor különféle kísértésekbe estek, tudván, hogy a ti hitetek próbája álhatatosságot szerez. Emlékezz Józsefre, aki ellenállt Potifár felesége kísértésének, mondván: hogyan követhetném el ezt a nagy gonoszságot, és hogyan vétkezhetnék az Isten ellen? Ő megértette, hogy a bűn nem csupán egy személy ellen irányul, hanem ellenem is. Amikor kísértésbe esik, gondolj arra, hogy a döntéseid hogyan hatnak a velem való kapcsolatodra. Ne feledd, hogy a sátán gyakran féligazságokkal kísért. Ahogy Évát is félrevezette a kertben, úgy próbál téged is megtéveszteni az igazság eltorzításával. Ezért ismerd meg alaposan az én igémet, hogy képes legyél megkülönböztetni az igazságot a hazugságtól. A kísértések idején emlékezz arra, amit Jézus tett érted a kereszten. Aki tulajdon fiát nem kímélte, hanem mindnyájunkért odaadta, hogy ne ajándékozna nekünk vele együtt mindent. Ha ilyen nagy árat fizettem érted, hogyan adhatnád át magadat újra a bűnnek? Gyermekem, a kísértések idején gondolj az örökségre, amit készítettem neked. Aki győz, örökségül nyer mindent, és annak Istene leszek, és az fiam lesz. Az örökkévalóság perspektívájából nézve minden földi gyönyör és kísértés elhalványul az eljövendő dicsőség fényében. Figyelj azokra a mintákra, amelyek a bukáshoz vezetnek. A kísértés ritkán érkezik váratlanul. Általában előre látható események és körülmények sorozata előzi meg. Ismerd fel ezeket a mintákat az életedben, és kerüld el azokat a helyzeteket, amelyek kísértéshez vezetnek. Ahogyan Dávid nem kellett volna, hogy a palota tetején sétáljon, amikor a királyoknak háborúba kellett volna menniük, úgy te is kerüld el azokat a helyzeteket, amelyekben könnyen elbukhatnál. A bölcs ember látja a bajt és elrejtőzik, az együgyűek pedig belekeverednek és megjárják. A kísértés elleni harcban az alázat elengedhetetlen. Isten a kevélyeknek ellenáll, az alázatosoknak pedig kegyelmet ad. Ha túl magabiztossá válsz, és azt hiszed, sosem fogsz elbukni, akkor már el is bukottál. Aki azt hiszi, hogy áll, vigyázzon, hogy el ne essék. Emlékezz arra, hogy a kísértés gyakran sokkal csábítóbbnak tűnik, mint amilyen valójában. A sátán soha nem mutatja meg a bűn valódi következményeit. Ádámnak és Évának azt ígérte, hogy olyanok lesznek, mint Isten, de nem mondta el nekik, hogy el fogják veszíteni a közösséget Istennel. Gyermekem, a kísértésben való bukás nem a történet vége, hanem egy új fejezet kezdete a kegyelemben. Ahol megnövekedett a bűn, ott még bőségesebben kiáradt a kegyelem. Soha nem vagy annyira bűnös, hogy ne tudnálak megmenteni, és soha nem vagy annyira szent, hogy ne lenne szükséged a megmentésemre. A kísértéseid gyakran a legmélyebb vágyaidat tükrözik. Nem csupán a bűnt kell elkerülnöd, hanem meg kell értened, mi az a legitim szükséglet vagy vágy, amelyet a bűn által próbálsz kielégíteni. Aztán keress engem, mert én vagyok minden vágyad beteljesítője. Ahogy Salamon mondta, minden féltve őrzött dolognál jobban őrizd meg szívedet, mert abból indul ki az élet. A kísértés elleni harc a szívben kezdődik. Ha szíved tele van velem, kevesebb hely marad a kísértéseknek. A kísértéssel való küzdelemben a hála erőteljes fegyver. Amikor hálát adsz azért, amit van, kevésbé valószínű, hogy megkívánod azt, amit nincs. Mindenekben hálákat adjatok, mert ez az Isten akarata a Krisztus Jézus által hozzátok. Gyermekem, emlékezz, hogy a sátán tolvaj, aki azért jön, hogy lopjon, öljön és pusztítson. De én azért jöttem, hogy életük legyen és bőségben éljenek. Minden kísértés mögött a sátán szándéka áll, hogy ellopja örömödet, megölje a reményedet és elpusztítsa a békédet. Ne engedd neki! A kísértések próbára teszik a hitedet, de egyben meg is erősítik azt.
Ahogy az acélt is tűzben edzik, úgy a te hited is a próbák tüzében válik erősebbé. A ti kipróbált hitetek, ami sokkal értékesebb a veszendő, de tűz által kipróbált aranynál, dicséretre, tisztességre és dicsőségre méltónak bizonyuljon Jézus Krisztus megjelenésekor. Ne hidd, hogy valaha is túljuthatsz a kísértésen ebben az életben. Még Jézus is, aki bűn nélkül volt, megkísértetett. De ő ellenállt, és neked is képesnek kell lenned erre. Minthogy tehát szenvedett, amikor kísértést szenvedett, tud segíteni azokon, akik kísértésbe esnek. Emlékezz, a kísértésre adott válaszod meghatározza a bizonyságtételed erejét. Amikor mások látják, hogyan állsz ellen a kísértésnek, az igém vonzóvá válik számukra. Úgy ragyogjon a ti világosságotok az emberek előtt, hogy lássák jó cselekedeteiteket, és dicsőítsék a ti mennyei atyátokat. Gyermekem, a kísértésekkel való küzdelemben ne feledd, hogy harcodat nem egyedül vívod. Körös körül tanúk fellege vesz körül, akik már megvívták ezt a harcot. Ábrahám, Mózes, Dávid, Eszter, Pál és sok más szent, akik győzedelmeskedtek a próbák és kísértések felett. Az ő hitük és kitartásuk legyen példa számodra. A szabadulás a kísértésektől nem mindig jelenti azt, hogy a kísértések megszűnnek. Néha azt jelenti, hogy erőt kapsz, hogy ellenállj nekik. Pál 3-szor kérte, hogy vegyem el tőle a tövist a testében, de én azt mondtam neki, elég neked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által végeztetik el. Néha a legnagyobb győzelem nem a kísértés eltűnése, hanem az, ha megtanulsz vele együtt élni, anélkül, hogy engednél neki. Végül, gyermekem, tudnod kell, hogy minden kísértés mögött a sátán szándéka áll, hogy elválasszon tőlem. De meg vagyok győződve, hogy sem halál, sem élet, sem angyalok, sem fejedelmek, sem jelenvalók, sem eljövendők, sem hatalmak, sem magasság, sem mélység, sem semmiféle más teremtmény nem választhat el minket az Isten szeretetétől, amely megjelent Jézus Krisztusban, a mi Urunkban. Ha ma kísértésekkel küzdesz, emeld fel kezedet hozzám. Vald meg gyengeségeidet, és kérd erőmet. Én, aki megkezdtem benned a jó munkát, be is fejezem azt a Krisztus Jézus napjára. A kísértések és próbák csak átmeneti állomások az örökké valóság útján, és ők nem határozhatják meg végső sorsodat. Megígérem neked, hogy soha nem hagylak el, és soha nem távozom el tőled. Amikor a kísértés sötétsége körülvesz, én vagyok a világosság, amely utat mutat. Amikor a kísértés hullámai fenyegetnek, hogy elborítanak, én vagyok a szikla, amelyre állhatsz. Fogd meg a kezemet, gyermekem, és együtt átmegyünk a kísértések völgyén. És amikor elérjük a hegy tetejét, visszanézve látni fogod, hogy minden lépésnél veled voltam. A kísértések nem azért vannak, hogy elpusztítsanak téged, hanem hogy bebizonyítsák, mennyire erős vagy velem. Bízz bennem, nyugodj meg szeretetemben, és állj ellen az ördögnek, és el fog futni tőled. Én vagyok a te erősséged, a te pajzsod, a te szabadítód. Velem győzedelmeskedhetsz minden kísértés felett. Ne félj, gyermekem, mert én veled vagyok. Ne csüggedj, mert én vagyok a te Istened. Megerősítelek, megsegítelek, és igazságom jobbjával támogatlak. És amikor eljön a nap, és színről színre látjuk egymást, hallani fogod szavaim. Jól van, jó és hű szolgám, kevésen voltál hű, sokra bízlak ezután, menj be a te uradnak örömébe. Addig is, tudd, hogy minden napon veled vagyok, minden kísértésben és próbában ott vagyok melletted. Soha nem hagylak el, soha nem hagylak cserben. A kísértések között is az enyém vagy, és senki nem ragadhat ki a kezemből. Szeretlek, gyermekem, végtelen és feltétel nélküli szeretettel, és ez a szeretet erősebb, mint bármilyen kísértés, amely valaha is utadba kerülhet. Amen.